Sziasztok! Horvátországi motoros túrám harmadik napja, Makarszkából indulva a Biokovo Nemzeti Parkot céloztam meg, ahol 17 kilométernyi komoly szerpentin, üvegaljú kilátóterasz és a hegység legmagasabb csúcsa is várja a motorosokat is. Na és néhány kilométerrel a város fölött, itt az útról lekanyarodva, itt van a Nemzeti Parknak a jegypénztára, én már vettem egyet, 10 euró, ebbe beletartozik a teljes felmenés, meg a Skywalknak a használata is, úgyhogy induljunk neki a szerpentinnek.
Ciao Monica! Abbiamo 3 ristoranti vicino. Poi Jenny Neglia, praticamente sei lì, cioè lì ci sono le spiagge. Tutte Konoba, Jabuka, Konoba, Vesa, Hanno 3 ristoranti in questa zona lì. Ci sono tantissime case, le piscine e praticamente Na, ez szerintem nagyon szuper. Én nem voltam betolva, nem tudtam, hogy lesz-e tériszonyom tőle, vagy nem. Láttam egy csomó videóban, ahol emberek nem mernek rámenni, vagy így be vannak tojva. Viszont az út nem volt rossz idefelé, úgyhogy úgy döntöttem, hogy megyek tovább a csúcsra, az még innen 10 kilométer. Most egy kicsit felhős, de remélem, hogy ott szép lesz a kilátás. Menjünk tovább.
Hát egyrészt azt a kurva, ez nagyon jó. Voltak olyan videók, láttam másoktól, akik azt mondták, hogy hát ez a Stelvio-nál is sokkal durvább, meg ilyesmi. Én nem tudom, én nem voltam a Stelvion, de igazából, hogyha van már motoros rutinod, és így normálisan eltalálsz az úton, meg elég erős a motor, tehát elég nyomatékos, hogy alacsony fordulatszámon is a hajtűkbe legyen elég nyomatéka, akkor szerintem azért ez nem annyira extra vészes. Hát nem árt, hogyha képes vagy ugye egy úttesten egy íven megfordulni, mert ezek a hajtűk olyanok, körülbelül az a szint, mintha így egy úttesten egy íven fordulnál meg, ráadásul még emelkedik is közben, szóval nem nagyon érdemes lefulladni. Hát lefelé meg folyamatos motorfék, meg hátsó fékkel stabilizálunk. A lefelé utat már nem fogom felvenni, mert nyilván az ugyanez, de baromi jó. Szerintem mindenképpen érdemes feljönni ide a tévétoronyhoz, de nézznek, ezen a kamerán, így a nagy látószögben nem biztos, hogy látszik, de arra felé is, hát nem tudom. Azt szerintem 150 kilométerre biztos, hogy ellátni. Arra meg a tenger, ott nem is tudom hány sziget, nem is tudom mik azok. Hogy az most ott a szárazfölde, vagy... Na, majd megnézem a térképen, de nagyon durva a panoráma. 1762 méter magasan vagyunk, ez a Sveti Jure csúcs, ez a Biokovo hegység legmagasabb csúcsa. Na, szóval, hogyha motorral erre jársz, akkor ide érdemes feljönni, mert szerintem baromi jó. És egyébként innen ilyen kiránduló ösvények is indulnak, ott éppen jön is valaki. Én most nem fogok, mert így motoros cuccban nem akarok kirándulni. Annyit még hozzátennék így a tapasztalataimról az útról, hogy egyrészt a skywalkig, tehát az üvegaljú kilátóig szélesebb és jobb minőségű az aszfalt, utána viszont keskenyebb lesz, és ráadásul rázósabb is, tehát ide egy puhább futóművű túrendúróval mondjuk előnyösebb jönni, mint sportmotorral. Egyébként van, ahol van szalagkorlát, van, ahol nincs, hát ez van, akit megrémít, de igazából nem kell gyorsan jönni, meg figyelni kell, már csak azért se szabad gyorsan jönni, mert figyelni kell, hogyha szembejövő autó van egy kanyarban, nem veszed észre időbe, akkor az már problémát okozhat. És nekem egy picit az is fura, hogy a Skywalk előtt van egy lovarda, és akkor onnan feltehetőleg fizetős ilyen lovas utakat szerveznek föl, és hát gyakorlatilag az egész út tele van lószarral, ami hát egy motorral azért veszélyes is lehet, hogyha egy kanyarba pont úgy kapsz el, mondjuk egy nagy friss lószarkupacot, hogy kicsúszik a kerék, akkor azért az nem vicces, szóval erre is eléggé figyelni kell. Meg itt az utolsó szakaszon, az utolsó 1-2 kilométeren a hegycsúcs előtt ott van, ahol kavicsfelhordás is van, úgyhogy erre is baromira kell figyelni, hogy ne akkor legyél pont megdöntve, amikor belemész egy ilyen kavicskupacba. Na, ez a mai motorozás nagyon jó volt, de még csak délután 2:30 van, úgyhogy valami hasznossal elütjük az időt. Elindulok, nézelődünk egy kicsit itt Makarszkában.
mert vannak felfedezni való helyek. Gyertek velem ti is! Confusion in my mind that I can't see because I'm blind. Put your life on the line, the danger's just fine. I'm crossing boundaries, I'm not crossing country lines, I'm not on. Durva, hogy még mindig csak 800 méterre vagyunk a szállástól. Azt láthattátok már tegnap is, hogy a kikötő az 100 méterre van, a városközpont, és innen néhány lépéssel tovább meg egy ilyen félszigetre érünk, ami ilyen, hát nem is tudom, gyakorlatilag kirándulóhely, de most nézd meg ezt. Az meg ott egy ilyen tenger alatt járó féleség, hát ugye nem jár a tenger alatt, hanem a tenger fölött jár, de a üveg az alja, és így a víz alatti élővilágot meg lehet róla figyelni, hogyha szerencséje van az embernek. Faster than the speed of light, I'm doing just fine. With the wind in your hair, going round in circles, but I just don't care. I'm under pressure, confusion in my mind. I can't see because I'm blind. A videó harmadik része hamarosan jön, megjárjuk benne a 8-as utat visszafelé is, megmutatom Seny látnivalóit, és a hazaúton elmesélem a Horvátországban szerzett tapasztalataimat és az út tanulságait is. Hogy ne maradj le róla, iratkozz fel a csatornára, ha még nem vagy. Itt a videó alatt nyomj egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!